Szóval, hogy felkúrta az agyamat Zsuzsa, mert képzeljétek el, hogy megfogta live-ba, és akkor engem utánozott, hogy csokamok a live-ba, és live, meg ilyenek. Takarodj, man! És engem utánozott, szóval kurvára elegem van belőle. Nagyon felbaszta az agyamat. Szóval felidegelt, és most haragszok rá, és most össze is vagyunk veszve. Megmondtam, hogy engem ne keressen. Hagyjuk egymást békén, úgy lesz a legjobb mindenkinek, hogy a Doris is elfelejt, meg én is elfelejtem őket. Rólam nem kell beszélni, én se beszélek róluk, majd ennyi. 10-ben milyen az oldalam? Nem tudom, honnan tudjam. 0670, semmi 70, kus! Jól tette, na, jól tette, na. Hú, te. Ez ajándékok? Na, a top 1 ajándékozott kiteszem Insta sztoriban. Milyen szép fogad van. Köszönöm. Nem érdekel, Tiffany, hagyjatok már vele békén! Nem érdekel, Tiffany. Ki a faszt érdekel? Amúgy versenyezni akarok valakivel, de hát egyik sem jön, mert buzik. Mert music. Meg vagy érte halva. Hagyjál már! Nem, elegem van, szóval nem érdekel se Pap Zsuzsa, se a lánya. Én ezentúl nem foglalkozok egyik őjükkel se. Évek óta barátok, és hát beszéltünk, de úgy most már nem érdekel. Ezzel elásta magát, mikor a családomat a szájára vette. Soha nem vettem a családját a számra. Szóval ennyi volt, nem érdekel. Egy aranybánya is nyögök neked, vagy egy hattyú. Szok ki a picsám. Na, küldesz egy hattyút, nyögök neked személyre szabottan. Takarodj a 4 néződdel, nem veszlek be soha. Plusz 18, nem lesz plusz 18. Mert kevesen vagyunk. Most pincébe laksz? Igen, apukád csinált nekem egy pincét, és itt lakok. Ó, Istenem. Tiffany mindig játszik, ó, Istenem. Utálok, akkor takarodjál anyádba, te köpedék. Mert megfoglak, azt lecsulázlak, így. Pöh! Így. A jó kurva anyádat. Ezért majd kapsz külön. Mert láttam, hogy mit csináltál. Azt a jó kurva anyádat. Azt a büdös. Istenem, elegem van! 0670, bekapod, azt megfúsz. A kus 70, 0670. Fogd már be a pofádat, te ótvaros. Muti a körmed, nem mutatok, kapatok, hány éves vagy? 22. Szép a szemed, amúgy dik az a filter. Mi a fasz között van a filterhez? Te akarod, mert te véngeci a kurva anyádat. Még itt be akarsz jönni, apádhoz menjél be. Nem tudok párbajözni, mert senki nincs itt. Meghalok. Tiffany, nem érdekel, hogy live-ozik, halljon szörnyet. Elegem van. Én is ilyen szemörököt akarok. Tudod, meddig csináltam? Nagyon sokáig. Honnan van a parókád? Kéztől vettem. Nem tudom, hogy honnan vette, akitől vettem. De kurva jó. Neked van crushod? Persze, hogy van. De nem mondom el, ki a celeb crushom. Méghozzá magyar tiktoker. De nem fogom elmondani. Tudom, Maxi. Szóval aki a legnagyobb ajándékot küldi a live-om alatt, azzal duettezek és moderátorrá teszem. És írom a nevét föl a testemre. Biztos mi 0670. Így van, Maxi a crushom. Kovács Máté. Ki az a Kovács Máté? Itt van alattam, na ezt igya meg. Zsuzsának küldtem speciálba. Köszönöm a parfümöt, édes, hogy ment a követés.